Ezeket a jegyeket meg lehet venni a helyszínen, online lehet értékesíteni. A program kezeli a pénztárgépet, kezeli a nyomtatókat. Ki tudunk állítani bérleteket. Itt a bérleteknél most azt a verziót fogjuk megmutatni önöknek, amikor előre elkészítünk egy jó pár bérletet, ezeket kinyomtatjuk, lefóliázunk, vagy plastikra nyomtatjuk, hogy időtálló legyen. A lényeg az, hogy a bérlet az előre elkészül, és a bérletnek van QR kódja. Mit tud ez a dolog? Itt látható a bérletnek a bérletünk kialakítása. A bérletnek van egy fejléce, itt grafikát tudunk hozzáadni, szöveget tudunk hozzáadni. Van a bérletnek elnevezése, vannak a bérletnek tulajdonságai, számozása természetesen, amire tudunk hivatkozni. Van egy QR kód mezője, amit be tudunk olvasni QR kód olvasóval. Ezt a jegybe program meg tudja olvasni webkamerával, mobiltelefonnal. Van egy lábréc, ahol tetszőleges szövegeket tudunk megjeleníteni, itt most a nyitvatartást jelenítettük meg, és van a lábrécben egy grafika, ami tetszőlegesen cserélhető. Ez az első lépés, tulajdonképpen így néz ki egy előre kinyomtatott bérlet. Nézzük meg, hogy mit tud ez a bérlet. Ugye vannak a bérletnek van QR kódja, amit be lehet olvasni, van fejléce és van láblece. Ezen kívül van egy csomó bérletparaméter, ami magához a felhasználáshoz kapcsolódik. Tehát itt tudunk beállítani típusokat, személyek számot, idősávot, érvényes napot, időtartamot, mindent be tudunk állítani. Ugye, típus. Alapvetően most 3 típust kezelünk, van a heti bérlet, a havi bérlet és az éves bérlet. Ugye itt az időtartamban lehet is látni tulajdonképpen, hogy ez érvényes 1 hónapig, tehát ez a bérlet egy havi bérlet mutatja, azt mutatja, hogy 10 alkalommal alkalmas, tehát 10-szer lehet 1 hónap alatt belépni. Hogyha ezt egy hetére állítjuk, természetesen ez egy másik paraméter lesz. Személyek száma. Általában egy bérlethez egy főt rendelünk, de nincs kizárva, hogy csoportos bérletet állítsunk ki, és azt mondjuk, hogy ez egy 5 fős bérlet, és az az 5 fős társaság az oszodában mindig egyszerre fog jönni. Itt jelenleg ezen a bérleten látható, hogy 1 főt alkalmas ez a bérlet. Van a bérletnek idősávja. Jelen esetben ez a bérlet most nem tartalmaz itt idősávot, mert az itt látszana. Mire gondolunk? Tehát azt mondjuk, hogy adunk kedvezményt a felhasználónak, hogyha ő adott időszakban lép be, mondjuk reggel 6 órától reggel 10 óráig használja az úszodát, akkor ebbe az idősávban enged belépni. Ezt a QR kód alapján a rendszer ellenőrizni fogja, és jelezni fogja a beengedő eszköznek, lehet ez személy, lehet ez automata kapu, lehet ez forgóvilla, tudatni fogja, hogy ebben az idősávban ez a bérlet érvényes-e. Van az érvényes napok kérdése, ez ugyanerre vonatkozik, hogyha van mondjuk egy bérletünk, ami egy havi bérlet, és azt mondjuk, hogy mi úgy szeretnénk ezt a bérletet kiadni nyugdíjasoknak, hogy például van nyugdíjas napunk, a hétfő meg a kedd, akkor be tudjuk állítani a bérletnél, hogy ez a bérlet csak hétfőn és kedden lesz alkalmas, minden héten csak hétfőn és kedden lehet bejönni vele. Ezt még tovább is szűkíthetjük adott esetben az idősáv alkalmazással, akkor azt mondjuk, hogy hétfőn vagy kedden, és csak reggel 6-tól reggel 10-ig érvényes. Ez a bérlet, amit itt mutatunk, ezeket a paramétereket nem tartalmazza, tehát ezzel a bérlettel bármelyik nap be tudunk lépni, bármelyik időtartamban. Ugye van az érvényes időtartam dátumtól dátumig, ugye azt mondjuk, hogy ez havi bérlet, el tudjuk úgy készíteni a bérletet, hogy naptári hónapra legyen érvényes, hogy 1-től 31-ig, de el tudjuk a bérletet úgy készíteni, hogy azt mondjuk, hogy amikor a bérletet a kedves vendég megvásárolta, onnantól 31 napot adunk neki, vagy 21 hónapot, itt azon, hogy 7. hó 7-től 8. hó 7-ig érvényes ez a bérlet.
Van még egy paraméter, amit itt nem lehet látni, illetve itt van ez a napi 1, ez ezt reprezentálná. Ez azt jelenti, hogy a napi kibelépések száma. Tehát el tudjuk készíteni úgy a bérletet, és a rendszer ezt tudja kezelni, hogy naponta egy bérlettel hányszor lehet kibelépni. Mi ennek a felhasználási lehetősége? Tehát azt mondom, hogy van egy bérletünk, és engedélyezem, hogy mondjuk 3-szor lehet kibelépni vele adott időszakon belül, egy napon belül. Ez arra jó, hogy a felhasználás meg tudja a kedves vendég szakítani, ki tud menni, nagyisten, a büfébe, szaunába, vagy más helyre, ami esetleg nem az uszoda területén van, esetleg bármit el tud intézni, és ugyanezzel a bérlettel még aznap vissza tud jönni. Ezt mi engedélyezzük x-szer, mondjuk 4-szer vagy 5-ször. Itt jelenleg ez a bérlet ez úgy néz ki, hogy ha bejött vele és távozott, még egyszer már a rendszer nem fogja visszaengedni. Beszéljünk egy kicsit a bérletkészítés folyamatáról, hogy ebben a rendszerben hogyan tudjuk ezt a bérletet előállítani. Ugye ez úgy kezdődik, hogy amit meg fogunk mutatni majd az online demónkon is, hogy készítünk egy bérletsablont. Ez a bérletsablon tartalmazza az időtartamot, hogy mettől meddig fogjuk ezt a sablont használni. Adott esetben ez célszerű mondjuk egy évre például előállítani. Azt mondjuk, hogy mától december 31-ig ez a sablon felhasználható. Ebben a sablonban megadjuk a tulajdonságokat, nevét, típust, milyen heti, havi, milyen napokon, idősában, stb. Ez egy kész, előre előállított sablon. Ezek alapján, a sablonok alapján készíthetünk bérletet. A következő lépés az, hogy elkészítjük a bérletet és kinyomtatjuk. Adott időszakban felhasználható, ez arra az konkrét bérletre, amit kinyomtatunk, ez külön beállítható ebben az idősában. Tehát ha azt mondjuk, hogy maga a bérletsablon egész évben érvényes ugyan, de ez a kinyomtatott bérlet csak mondjuk adott időszakban egy hónapra érvényes, akkor ez itt a készítésnél beállítható. Kinyomtathatjuk, attól függ, milyen nyomtatónk van plastikra, ha papír alapú nyomtatónk van papírra, ha ezt szeretnénk lefóliázni, lefóliázhatjuk közben természetesen. Ez a bérlet azért érdekes így, mert ez a bérlet maga többször fel lesz használható. Itt az a lényeg, hogy amikor a bérletet kinyomtatjuk, semmilyen tranzakció nem történik, sem pénzügyi, sem ENTAK-nak küldött információ. Ez csak egy technikai eszköz majd a belépéshez. Ezt a bérletet, mint előre nyomtatott bérletet vagy jegyet fogjuk értékesíteni a pénztárba. Jön a következő fázis, a bérlet eladása. Ez a tényleges értékesítés a pénztárban, akkor jön a kedves vendég, és azt mondja, hogy kér egy hetes bérletet, akkor ezt a bérletet mi eladjuk neki, ilyenkor megtörténik a pénzügyi tranzakció, tehát kifizetik a bérlet árát, és elküldjük az ENTAK-nak az adatait a bérletnek. Ennek a bérletnek a sorszáma adott esetben, mondjuk itt látható 559-es, és a QR kódban ez a hosszú GUID található tulajdonképpen benne. Jó, tehát elkészült a bérlet, eladtuk a bérletet. Jön a kedves vendég, adott esetben szeretne belépni. A kiadott bérletet, ezt, amit már értékesítettünk, beléptetésnél leolvassuk az adatait. Tehát leolvassuk az eszközzel, ez lehet egy forgóilla, lehet egy QR olvasó, lehet egy mobiltelefon, ami a jegybelet használja, beolvassuk a bérletet, és megmondja a rendszer, hogy ez a bérlet az adott időpillanatban érvényese. Tehát adott napon, adott idősában, adott X alkalomkor érvényesíthető-e, és ha igen, akkor ő kiadja a beléptetési engedélyt a forgókapunak, villának vagy a jegykezelőnek, beléptet, és ezzel a beléptetéssel egy időben el is küldi a bérletnek a felhasználási adatait az ENTAK-nak. Ugye a bérlet ellenőrzése, ahogy előbb említettem, minden adat ellenőrzésre kerül, hogy ebben az időszakban felhasználható, ebben az idősávban is felhasználható. Ha lejárt a bérlet, akkor ezt a bérletet bevonhatjuk, és hogyha bevonásra kerül, ezt majd az online programban megmutatjuk, újraérvényesíthetjük ezt a programot fizikailag, ezt a bérletet, és ez a bérlet fizikailag újra eladásra kerülhet. Ezt akkor célszerű alkalmazni, ha előre ki akarunk nyomtatni mondjuk
10-20 darab bérletet, és ezeket a heti bérleteket például, amikor lejártak, visszaveszünk, nem akarunk újat nyomtatni, ez a bérlet újra fel lesz használható. Ez egy gazdaságos tevékenység ilyen szempontból. Tehát itt a jegybe programnak a paramétereiről beszéltünk. Ugye a jegybe program maga egy nagyon összetett attrakciókezelő program, mindenféle jegyet tud kezelni, szalagokat online, telefonon, papíron, pénztárnyugtára tud jegyet nyomtatni, be tudunk léptetni forgóvillával, mobillal, karszalaggal a kedves vendéget, tudunk a rendszerben egyéb tételeket értékesíteni, ropit, kólát, stb. Ezt is kezeli a rendszer. Ugye a pénztárgépet hozzá tudjuk kapcsolni a rendszerhez, és ha hozzá kapcsoltuk, tudunk kétfajta nyugtát nyomtatni. Van az összesítő, ami tulajdonképpen egy áfa összesítős eladási nyugta lesz, vagy tudunk tételes nyugtát nyomtatni, amely minden terméket tételesen tartalmaz. Adott esetben ez egy egyszerűsített jegyként is felhasználható. Ugye ki tudjuk nyomtatni a jegyet valamilyen nyomtatóra, adott esetben a helyszínen egy blokknyomtatóra, el tudjuk e-mailben küldeni a kedves vendégnek, és tudunk központi nyomtatót is alkalmazni. Az e-mailben elküldésnek esetleg ott van lehetősége, hogy a telefonon, ha megjeleníti ezt a jegyet a kedves vendég, ugyanúgy tudjuk kezelni, tehát nem szükséges papíron kinyomtatni. Van még egy értékesítési lehetősége ennek a rendszernek, amikor nem a helyben adjuk el a jegyet, hanem webshopon keresztül adjuk el a jegyet, és a vendég az már a kész jeggyel érkezik. Maga a rendszer össze van kapcsolva a NAV online számlázással, tehát hogyha számlát szeretnénk az értékesítésről pluszban kiállítani a kedves vendégnek, lehetőségünk van számlát kiállítani. Köszönöm, hogy megnézték a videót. A következő videóban online be fogjuk mutatni a jegykészítés minden fázisát. Köszönöm szépen, viszontlátásra. Nézzék a következő videót is.